Az idén 2 éve elhunyt Matthew Perry memoárja, a Friends, Lovers and the Big Terrible Thingben az a legjobb, hogy anélkül is elképesztően érdekes, hogyha eltekintünk attól az apró, de nem jelentéktelen ténytől, hogy Perry volt Chandler Bing abban a bizonyos sorozatban. A színész őszintén mesél gyerekkoráról, karrierjének buktatóiról, a kezdetekről, a sok magánéletbeli és karrierbéli mélypontjáról, valamint arról, hogy hogyan küszködött saját magával egy világ szeme láttára, úgy, hogy mindenki ráfigyelt, mégis senki nem vette észre, mi folyik a háttérben. Perry a Star Wars Mark Hamillyének is nevezhető életpályáját tekintve, aki kellő potenciállal és forrással rendelkezett ahhoz, hogy a csillagos ég szabjon határt a karrierjének, ám annyira egybeforrott sorozatbeli szerepével, hogy a nézők egyszerűen képtelenek voltak elfogadni másnak. A könyvben kétségtelenül ki tekint és referál a szerepére, magára és az egész karrierjére a legelegánsabb humorral és gúnnyal, úgy, ahogy az Chandler is tenné. Perry könyvének minden egyes oldalából üvölt a színész személyisége, és emellett a meg nem értettsége is. Szinte halljuk, ahogy az írás közben felnevetett vagy éppen sírt saját nyomorán. A kanadai-amerikai színész a filmipartól nem állt messze már születésekor sem, hiszen az apja a legendás Old Spice reklám hajósaként ismertté vált John Bennett Perry, aki a 80-as évek televíziós színészeként vált ismertté, és többek között szerepelt a Farm, ahol élünkben, a Magnum PI-ban, de olyan kasszasiker filmekben is feltűnt, mint a Függetlenség napja vagy az Őserdő hőse. Perry saját könyvében is val meghatározó gyerekkoráról, és arról, hogy hogyan alakult ki függősége tínédzserként, ami aztán egész életét végigkísérte, köztük látványosan a sikert és hírnevet hozó jó barátok 10 éve alatt is. A mindenki Chandler Bingét alakító színész túlzás nélkül élte át a mennyt és a poklot egyszerre. A könyvben őszintén val gyógyszer és alkoholfüggőségéről, és mesél el hihetetlenebbnél hihetetlenebb történeteket, amelyet a legtöbb ember talán még a közeli barátjainak sem mondaná el. A Jó barátok 3. évadának végére az életem nagyjából akörül forgott, hogyan szerezzek napi 55 szem Vicodint. 55-öt be kellett vennem, különben rosszul lettem. Ez már önmagában felér egy 8 órás műszakkal. Össze-vissza telefonálgattam, orvoshoz jártam, migrént színleltem, korrupt nővéreket hajtottam fel, akik megadták azt, amire szükségem volt, vallott Perry a könyvében. Perry karrierje alatt a legnagyobb és legjobb nevekkel dolgozott együtt, közöttük olyan színészekkel, mint a néhai River Phoenix, Bruce Willis, Sarah Paulson, Bradley Whitford vagy Julian Margulies, de olyan más rendezőkkel és írókkal is, mint a hihetetlen Aaron Sorkin, Matt Groening vagy Doug Liman. A könyv kendőzetlen, de nem hatásvadász őszintesége, egy kis cinizmussal fűszerezve az, ami Perry darabjának 314 oldalára végig jellemző. A történet és a memoár legnagyobb igazsága, hogy a siker nem gyógyít meg mindent, sőt inkább árthat, ha nem vagyunk elég felkészültek, és nem ismerjük eléggé önmagunkat. Perry memoárja rövid idő alatt lett a New York Times bestseller listájának vezetője, és az anyagi siker mellett kedvező kritikai fogadtatás is kísérte a könyvet és annak íróját. A Golden Globe és Emmy díjra is jelölt Perry karrierjének legnagyobb tragédiája és keserédessége pont maga a könyv és annak stílusa. A színész szakmai életútjára minden mondható, csak az nem, hogy Perry nem kereste önmagát, és azt, hogy miben is a legjobb. Színészként annak ellenére, hogy több jelölést is tudhat magáinak, a nagy szakmai siker elkerülte, forgatókönyvíróként sem tudott emlékezetest és maradandót alkotni a közönség számára, mint ahogy azt láthattuk a Mr. Sunshine vagy a The Odd Couple során, ám íróként kiemelkedő lehetőségre lelt, ahol a tehetségét a maximális formában tudta kamatoztatni. Igaz, ugyancsak egy könyvben sikerült ezt látnunk, de a könyv önmagában is egy olyan darab, amit a jó barátoktól függetlenül is tud élvezni az olvasó. Perry közel 2 éve, 2023. október 28-án hunyt el Los Angeles-i otthonában, alig 54 évesen. Számomra a könyvet azt teszi különösen keserédessé, hogy pár hónappal a halála előtt kezdtem el olvasni, és jó pár hónappal a halála után fejeztem be. Perry akármennyire is tragikus sorsot tudhat magának, karrierjében és magánéletében is,
Természetes humora és szarkasztikus megjegyzései miatt lopta be magát több millió néző szívébe, no meg azzal is, amikor Conan O'Brien műsorában elmesélte élete egyik legkínosabb esetét egy promófotózást követően. A könyv méltó lezárása lett egy olyan életnek, amelyet Chandler Bing is megirigyelne.